utaztunk a Robin, mi a neve? Robinson által. Tours, valami ilyesmi. Hát nagyon fos. Először is megmutatom, hogy elapod. Robin Tours. Na szóval, a szállással ugyanis az volt a gondom, már lehet mondani, áram nem volt. Egy 4 csillagos szállodában. Csak egy csupa kérdéssel vagyok, de az első kérdés, hogy kaptatok ki csillagot? Loptátok vagy vettétek? Azt tudom azt, hogy közel van itt a román határ, de ennyire csak nem vagytok jók. Na mindegy. Oké, szóval víz nem volt. Na de áram sem. Na menjünk tovább. Függöny, hát az úgy le volt szakadva, ahogy egy kis konyhónál illik. De mindkét szobában. Szóval az így a szimmetrikát, az így betettétek. Mi volt még? Ja, tévét, írtátok, hogy van tévé. Hát az minden, de nem tévé. Ez egy ledes rádió volt. Ami azt szerintem jó lett volna egy kis antenna, ugyanis fekete-fehér volt, de azért dobtam néha imákat, akkor volt színe. Mi volt még? Ja, ágyon nem tudtunk aludni, mert nem volt hozzá csavar. Várjál, voltak még gondok. Ja igen, evőeszközét külön le kell menni, ugyanis azt csak úgy nem adnak, mert hát ez mégis, hát 4 csillagos szállodában vagyunk, hát mit gondolsz, hogy majd mi oda megyünk? Na mindegy, aztán teflon rossz, szerintem az egész országuk nem hallott. A takarítás nekem nagyon tetszett. Bejön a nő, így a szoba közepére így köpikedjet, csinál egy ilyen azt csókolom, már megy is ki, és thank you very much. Good morning. Hogy mi volt még? Köszönjük az ingyen 2 transfer. Oda-vissza. Nagyon szépen köszönjük. Egyik se járt volna, de nem gáz. Köszönjük szépen. Hogy mi volt még? Hát a kiszolgálásotok az nagyon szar. Szerintem mondjatok föl. Azt nem kell erőltetni, ami nem.